Fogjál fel egyet! A gyomrára csak tétel is, hogy legyen biztos. Ez jó? Nem fogunk bántani. Mondd el, hogy hívnak? Talán Néma. Vagy süketés és Néma is. Nem fogjuk bántani. Melyik Pásztörmellel? Ó, talán egy másik ország. Vagy talán egyáltalán nem is érti a nyelvünket. Basszus! Apám mindig mondta, hogy ezeket egyből magyarul kéne tanítani, ne csinálnak fülszavat. Értesz magyarul? Érted, amit mondok? Nem értem én. Tuti Néma. Nem értem szó. Néma is nem érted szócsát, azért van, mert külföldi. Honnan veszed, hogy az? Hát innen láttam. Néma. Ez csak annak tetteti magát. Aztán az apát küldte rám kémkedni utánunk. Az én apám? Miért mindig az én apám? Azért miért mindig az apámnak? Fogcsúsz, mert én ugye? Nem értem, hogy az apát vagyok, aki hozzá nem értek rá! Elég már, hagyjátok abba! Látjátok, mit csináltok, idióták? Zsuzsa! Apuska! Öld meg! Hagyjátok már abba! Én mondom neked, hogy nem kell semmit. Nézzétek! Hát olyan, mint egy kutya. Mint egy kutya. Kutya tud harapni. Hát, mi? Szép! Tényleg olyan, mint egy kis kutya. Fúj, megnyalta a kezem. Nézzétek! Hát, ő tényleg kutya. Ne hívjunk Sintért. S hol talán mi Sintért a szerencsétlen? Jó, Anya szerint a kutyák úgyis jobbak, mint az emberek. Hűségesebbek és nyugton maradnak. De ugatnak is. Mit számít? Senki nem érti, mit ugatnak. A kutya nem harapok nélkül. gyere ide! Gyere! Gyere, jó kutya! Jó kutya, szép kutya! Gyere! Ő... Vigyázz nekem! Idióta! Elég volt belőletek! Jó kutya, igazán jó kutya vagy. El a kezekkel tőle! Ő már az én kutyám. És mi van, ha én igen? Akkor megöllek! Szarok a kutyátokra. Ja, különben is biztos, hogy kutya. Biztos, hogy az egy ritka faj. Szarok a kutyátokra, le se pisítni. Ahogy mondtad. Na jó, figyeljetek, adjuk végén azt a kutyát, folytassuk a játékot. Hol is hagytuk akkor? Ott, hogy Uninak miért is kell bármire gondolni. Ó, igen, és ebben farkasra. Jó. Nem játszok. Játszok egyszer. Játszok egyszer. Hogy nem szeretnék játszani. Utána mindig azt játszunk, hogy én vagyok a gyerek és folyton megvertek. Én is kapom. Az más, te nő vagy, az így normális. Hát tudom, hát az normális, hogy a papa veri a mama. Igen, és az a normális, hogy mi ketten megyünk a gyereket. Szarok, nem tudom, csak most játszok többet. Ne hagyd el a játékokat, no. Különben rádereztem a kutyát. Eresszük rá a kutyát. Nem érdekel, akkor se játszunk többet. Tudod mit? Engem se érdekel, ha akarsz játszunk, ha nem, megsétáltatom a kutyát. Megyek én is! Várjatok, jó, akkor most te leszel az anya, jó? Marin, lehetek az apa? Nem. De miért nem, na? Azért, mert én vagyok az apa. Jó. De sokkal jobb gyerek leszek, mint te. Bármikor is lehet. Nem érdekel. Az okos ember tartja a szállt és csak a saját dolgával törődik. A buta mindent világát kültől. Pápa, ez mit jelent? Fiam, a hangoskodás veszélyes dolog. Könnyen bajba sodorhat. Mindenkinek a saját baja legyen a legfontosabb. Neked jött. A munkahelyedről. Miért? Én nem tudom. Kirúgtak az állásomból. Tényleg? Valakit feldobottam, én más valakit összekapoltam. Valóban? Ki volt az? Ki tehette ezt? Ha tudnám ki volt, összerakhatnám a képet. Én tudom, ki volt az. Ki? Én. Mi? Te. Igen, én vagyok. Megtanítanak az óvatosságra. Te, szívem. Nem a feleséged vagyok? Beszélhessek egy rá mindenben.
Lefekszem. Mama, mikor veszed meg nekem azt a cipőt? Nincs pénzünk, fiam. Hogyha nincs pénzetek az iskolában, mindenkinek Nike van, kéne nekem. Az anyádok most tették tacsra. Te meg csak arra milyen Nike cipőre tudsz gondolni? Veszély leselkedik ránk. Minden.